Ha én elnök volnék, akkor jó lenne, mert ez már egy másik Magyarország volna. Ha én elnök volnék, akkor Magyarország nem mindig a múltjával foglalkozna, és nem a köldökét nézné, és nem fordulna szembe az egész világgal, hanem a saját régi traumáit végre kibeszélné magából, Auschwitzot és Trianont végre kibeszélné magából, és fátylat lehetne a múltra borítani. Ez arra is szükség volna, hogy egy nagy mentálhigiénés programot indítsunk, hogy Magyarország ne legyen ennyire beteg, hanem legyen egy egészséges nemzettudata. Ez az egészséges nemzettudat pedig azzal érhető el, hogyha részt veszünk a világ folyamataiban, amelyek előre mutatnak. Megmentjük a földet a pusztulástól, és a 21. század követelményeire figyelünk oda. Ha én elnök volnék, akkor feltétel nélküli alapjövedelmet biztosítanék az embereknek. Ha én elnök volnék, akkor az oktatásban megbecsülném a tanítót, aki ez a kisgyerek az óvodából megy, és akinek a személyén nagyon sok múlik. Ha én elnök volnék, akkor az oktatásban arra helyezném a hangsúlyt, hogy a gyerekek legalább 5 nyelvet megtanuljanak, legyenek nyitottak a világra. Ha én elnök volnék, akkor Magyarország többé nem zárkózhatna.